magyar hip-hop nem szól másról, csak kinél keményebb. Jön egy erősebb, hinszará rombolja az erényed. Nem fészem vagy haver, itt ha böknek, akkor beléd megy. Mennyi cigit sodorja? Hát most még elég egy hordák a bűruhát, hiszik abban a tehetség. De párana, hogy rímelnek az oltári nevetség. Emelem a súlyokat, az izmaim megfeszülnek. Elbaszott egy világ, a csajok